Sziasztok, ez itt az idei stúdió túra Nortix hangstúdióból. Én Pepe vagyok, és megmutatom, hogy mi az újdonság a stúdióba, illetve milyen irányok vannak. Na gyertek! Elsőre feltűnhet, hogy átrendeztem a monitoring rendszert. Aki emlékszik a korábbi beállításra, ott a Genelekek voltak alul, és fölötte voltak a Yamaha NS10-esek. Jobban szeretem a hangját, úgyhogy azok kerültek a fő pozícióba, így most azok vannak nekem fülmagasságba. A Genelek meg fölkerült a falra, és igazából azt most akkor szoktam bekapcsolni, hogyha ilyen jó nagy hangerőre van szükség. Illetve lett itt középen egy kis mono monitoring. Manapság nagyon sokan hallgatnak telefonról zenét, úgyhogy a telefon hangszóróját használják, ami tulajdonképpen egy mono hangszóró, hiszen egy pontból sugároz. Lehet, hogy van, amelyikre rá van írva, hogy stereo, de mindegy, szóval attól az még egy pontból jön, hiszen ekkora az egész telefon, és akkor nagyon hasznos, hogyha mono kompatibilis a mix, és nem esik ki belőle valami. A következő, ami egy nagyon nagy újdonság, és nagyon régóta van már a fejemben, hogy szükség lenne rá, ez a Neve mikrofon előfog, egy 1073-as, és ez egy eredeti Neve darab, tehát nem egy utángyártott valami, hanem az eredeti original, az eredeti hanggal, harmonikus dúsított jelet lehet vele fölvenni. Azt szokták mondani, hogy ilyen ropogós, magas hangja van. Hát meg lehet ismerni a hangját. De ettől függetlenül megmaradt ugye az Avalon előfokunk is, ami a másik kedvenc előfokom. Ugye ez egy ilyen lágyabb, popposabb hangot ad, Neve pedig egy ilyen karcosabb, rockosabb hangot ad, és akkor lehet válogatni, hogy kinek melyik áll jól. Ezen kívül itt vannak még a Focusrite izák, amiket egyébként dobra szoktunk használni, de ezt is lehet énekre, beszédre és bármire, illetve a Gold Mic SPL, amit kimondottan a nagymembrános kondi mikrofonokhoz szoktam használni. Ezen kívül bekerültek az analóg cuccok, amiket tavaly vásároltunk. Rögtön szembe tűnik ezek a nagy tekerők, mindig megkérdezik, hogy mi ez, mert annyira furcsa kinézete van a mai darabokhoz képest. Hát igen, ez egy klasszikus EQ, amivel a master láncba tudok nagyon szép magasat, mélyet emelni, illetve egy speciális bekötésnek hála, ez egy ilyen mid-side megoldás, ami azt jelenti, hogy a sztereóteret tudom vele növelni, nagyon érdekes mixeket lehet vele csinálni, én nagyon szeretem, amióta megvan. Illetve a másik újdonság, ez a két darab LA2A, két optokompresszor, általában a Neve 1073-mal sorba kötve szoktuk használni, hogy már egyből kompresszált énekjel kerüljön be a számítógépbe, illetve basszusgitár kompresszáláshoz, tehát hangszer kompresszáláshoz is jó, illetve hogyha kapok olyan mixet, ami mondjuk otthoni felvétel, és azon nem volt hardveres kompresszor, akkor ezeket szoktam használni arra, hogy egy kis analóg színezetet adjak a amúgy otthon digitálisan fölvett jeleknek. Többen kérdeztétek a tavalyi stúdiótúr alapján, hogy közül a sok kütyű közül mi a hangkártyánk, vagy mi az interfész. Tavaly még ez a Motu volt, ez a 24 AO, 48 kimenete van és 24 bemenete. Lecseréltük idénre erre az új Motu 16 arra, ez egy 2025-ös modell, iszonyatosan nagy dinamika tartománnyal, és ami még fontosabb, mert hát a korábbiaknak is már nagyon jó dinamika tartománya volt, még plusz 16 csatorna kifele-befele, így már kifele több mint 60 csatornán van, befele meg 48. Eddig is rá tudtam kötni mindent, ami itt a stúdióba befér, tehát nem volt akkor a zenekar, amit ne tudtam volna előfokokkal ellátni. Az idei új projekthez szükségem volt még több kimenetre, illetve még több bemenetre, de erre majd visszatérök később. Most menjünk át a Live Roomba. A Live Roomba elsőre az fog feltűnni, hogy lettek új lámpák. Nagyon sok visszajelzést kaptam arra, hogy a zenészek szeretik ezt, hogy szinte koncert hangulat van, tehát hogy színpadi lámpák vannak, illetve színes lámpák vannak, mert hogy mindig lehet az adott hangulathoz, a dalnak a hangulatához állítani a fényt. Van, aki így fehér fénybe szeret dolgozni, van, aki pirosba, van, aki kékbe, és akkor ez most egy szebb színezetet ad. Aztán itt van a dobszerkónk, ez egy Yamaha Recording Custom dobszerszerelés, ez egy nagyon profi dobcucc, idén lett újra bőrözve. A legtöbb felvételben egyébként ezt használjuk, sok dobos hozza a saját dobszerkóját, de általában a kocsiba marad. Tehát, hogy följönnek, ráütnek erre kettőt, és úgy vannak vele, hogy hát teljesen fölösleges fölhozni a saját dobszerkójukat, mert ennek nagyon szép kerek hangja van, és hát persze mindig hangolva van. Nem kell eltölteni plusz egy órát azzal, hogy a kocsiba elhangolódott dobszerkót beállítsuk, hanem ez itt rögtön be is van állítva. Megmutatom még a mikrofonokat, hogy miből lehet itt választani. Itt ezen újdonság nem történt, de talán érdemes végigmenni rajta, hogy az első az egy Shure SM7B, ezt nagyon sokszor láthattátok videókban, podcastekben, nagyon szeretik használni. Ez egy mély karakteres, dinamikus mikrofon, ebbe lehet ordibálni, nagyon szép kerek, ilyen rokkos hangja van. Aztán itt van a Neumann, a TLM 103-as, na ez sebészi pontosságú, amit ebben mondunk, az minden tökéletesen hallatszik, és minden olyan, mint a valóságban. Úgy általánosságban ezzel a mikrofonnal szoktam kezdeni,
mert hogyha ebbe valami jól szól, akkor nem kell tovább keresgélni. A felvételeknek azért a 70%-ában ez a mikrofon szól. Föltettem még ide ezt a Sennheiser MD421-et, ez a cápa nevezetű mikrofon, ez a beceneve, mert hát olyan, mint egy kis cápa. Akkor szoktam ezt használni, hogyha olyan felvételt akarunk csinálni, aminek vintage hangzása van. Manapság elég sok zenekar szeretne vintage hangzást elérni, köszönhető ez valószínűleg a Carson Colemannak, mert ők eléggé ilyet csinálnak, és elég nagy nevek lettek, és akkor például ezt a mikrofont teszem föl, mert akkor egyből olyan jel megy be a számítógépbe, ami már egy kicsit ilyen vintage hangzású, és nem kell utólag EQ-val szórakozni, meg mindenféle mikrofon modellezéssel, mert hogy ez egyből úgy szól, és én egy olyan csávó vagyok, aki jobban szereti azt, hogy ha már egyből a felvételen az van, amit hallani szeretnénk, nem utólag, találjuk ki meg hasonló. Most ide kiraktam a leggyakoribb mikrofonokat, amiket szoktunk használni itt a stúdióba. Láthatjátok, hogy vannak itt hangszermikrofonok, van még énekmikrofon közte, ilyen Sennheiser dinamikus mikrofonok dobokhoz, lábdob mikrofon, over mikrofon. Úgyhogy gyakorlatilag ezzel a mikrofonparkkal egy teljes zenekart teljesen tökéletesen le lehet fedni. Nincs olyan hangszer, amihez ne lenne megfelelő mikrofonunk, és be is lehet mikrofonozni vele egyszerre egy dobszerkót, meg hogyha mondjuk egyszerre veszünk föl, akkor a zenekar többi részét is. Amit még talán itt megmutatnék, az a 3 erősítő. Mind a 3-ban új végfogcsövek vannak, meg előfogcsövek vannak. Aki rockzenét akar püffögtetni egy PV 5150-en mondjuk, vagy egy Marshall ládán, jöjjön és dugja bele a gitárját. Vagy ha nincsen gitárja, vagy mondjuk szervizben van a gitárja, akkor lehet használni a stúdiónak a saját gitárjait. Teljes a kollekció arra, hogy jó minőségű hangszert tudjunk adni olyan zenészek kezébe, akinek mondjuk a saját hangszere nem annyira tökéletes, vagy éppen nincsen beállítva, vagy az utazás miatt nem tudta magával hozni. Olyanok is jönnek hozzánk, akik mondjuk külföldről jönnek, vagy messzeiről jönnek tömegközlekedéssel, és akkor nem mindig szeretik elhozni a gitárjukat, akkor lehet használni az itteni gitárokat. Van egy nagyon szép Jackson gitárunk a metálos arcoknak, egy EMG hangszedővel, van egy basszusgitár, ami mindenféle stílusba megfelel, van egy Epiphone Les Paulunk, legtöbb rock zenében jól működik, illetve egy Fender Stratocaster, amit talán nem kell bemutatni, ez a legtöbbet használt gitár a világon, úgyhogy az ilyen soft rockban, meg még pop zenében is nagyon sokszor előfordul. Illetve van egy akusztikus gitár, egy fémhúros akusztikus gitár, általában jobban szokott működni, mint azok az akusztikus gitárok, amiket hoznak a zenészek, mivel ez is be van állítva. Tehát ezek a hangszerek mindig be vannak állítva, és teljesen díjmentesen használhatóak itt a stúdióidő alatt. Na de! Akkor most következik, hogy leleplezzük ugye az idei év projektjét. Aki követ minket TikTokon, az már láthatta, hogy van itt a hátsó szobában egy új projekt. Az új projekt pedig ez a hatalmas jószág. Ez egy Tascam M700-as analóg inline keverő konzol, ami a stúdiónak a lelke lesz. Ez egy stúdióba volt használva Magyarországon, előtte Németországban. Idén sikerült megvenni, ezt a stúdiót bezárták, úgyhogy tőlük megvettük, és akkor én most ezt úgy döntöttem, hogy teljes mértékben felújítom. Egyébként működőképes a darab, tehát abszolút működik, de hát azért a potikat érdemes áttisztogatni, mind külsőleg, mint pedig belsőleg áttisztogatni. Az automatikáját is szeretném átnézni. Illetve szeretnék még bele egy kis fejlesztést tenni, éppen ezért ezek a DAW kontrollerek bele lesznek valamilyen formába építve a keverőpultba, hogy erről lehessen vezérelni a szoftvert, és amikor a szoftveren kívül vagyunk, akkor pedig ő fog dolgozni, és neki az előfokjai, illetve a csatornái fognak megszólalni, és ez lesz a summing is, tehát hogy ez fogja összekeverni a végső mixet. Ugye jelenleg a stúdióban van egy SSL summing mixer, ennek a keverőpultnak is egy SSL hangja van, de ez egy klasszikus SSL hang, az pedig egy modern SSL hang, illetve tudunk még keverni teljesen a DAW-on belül. Tulajdonképpen 3-féle hangképet fogunk tudni előállítani, hogyha ez a keverőpult is beépítésre kerül, hogy mindenkit le tudunk fedni, meg hát amúgy is. Hát egy gyönyörű darab. Csak rá kell nézni, kérem szépen, ez füt és szól. Ami az idei év újdonsága még, hogy mostantól kezdve egyedül fogok dolgozni a stúdióba, tehát bárki, aki jön, az mindenki hozzám fog jönni. Hozzátok el a zenekaratokat, vagy hozzátok el a reprodukciókat, tudjátok jól, hogy szoktam dolgozni rapzenészekkel, szoktam rockzenével dolgozni, szoktam roma zenén dolgozni. Nekem igazából teljesen mindegy, hogy milyen zene. Az a fontos, hogy a ti kreativitásotokkal és az én szaktudásommal összehozunk egy olyan felvételt, ami utána benne lesz a felkapodba, meg ott lesz a Spotify Top 50-be. Ugye idén is nem egy példa volt erre, hogy ez összejött. Ugye a technika adott, az ember adott, a zenekar adott. Gyertek és vegyünk föl együtt. Sziasztok!